Itt vagyunk a Szolnoki Epoton, a Liget strandfürdőn, és két újabb vendégünk van, akiktől azt kérdezem, hogy először is, hogy honnan jöttek, és hogy hívnak benneteket. Én Somogy megyéből jöttem, Barnabás vagyok, és fantasztikusan jól érzem itt magam. Van minden, amit szüksége van egy egyetemistának. Ez az első lefototok? Igen, nekem ez fel. Szintén én Gödöllőről Ádám vagyok, és egész jó. Hogy viseltétek az elnökségi nyomás Gödöllőn most, hogyha? Nem volt vészes, tele volt rendőrrel, kicsit sokszor igazoltattak, az igaz, de végül is nem volt vészes. Nagyon szép csoportokat lehetett látni. Igen, így kézzelfogva sétáltak, és óvodáscsoportok, tényleg gyönyörű volt. kettesével így mentek. Te is Gödöllőn Csak tanultál? voltak. Igen. Én ott vagyok. És neked az első lefotok? Igen. És tegnap milyen koncerteken voltunk? Hát, igazából voltunk. A Republika sikerült egyet. Arra emlékszünk úgy. Utána már úgy. Elkallottunk egy kicsit. Azt ajánlom, hogy gyertek az elnökség tudósítóira, mert mi beszámolunk a különböző koncertet, nem tudom minél ott lenni, de háttérinfók, videók, és hogyha nem emlékeztek, vagy nem voltak a koncert, akkor érdemes felkeresni. És ma este melyik koncert az, ami Hát így végig a nagy színpad körül. Basszutik mindenképpen, tankcsapda, fazó, ezek végig, aztán este, amit találunk. Annyira valahol. Nem, Szandi nem. Hát köszönjük szépen a rövid interjút, és választatok, van ilyen sapkány, ranglabda, frisbee, tessék? Ilyen sapkát kérném is, akkor most köszi.